Hát szervusz, Robi, köszönöm szépen, hogy vállalkoztál erre a beszélgetésre. A legutóbbi sikeres rendezésedről, a második Edwardról lesz szó. Ebben a főszerepet Fekete Ernő játsza, de mellette igen fontos, kitüntetett szerepe van a háromtagú zenekarnak is. Tovább viszik a történeteket, új emóciókat adnak a nézőknek. Most egyáltalán nem akarsz erről néhány szót mondani. Tehát, hogyha hagytál volna szünetet, akkor mondtam volna, hogy az volt az alapvető elképzelésem, amit te a kérdésedben megfogalmaztál. Ez egy nagyon nehezen színpadra vihető mű. Az meg különösen nagyon fontos, hogy a közönségre a nehézségek ellenére erős érzelmi hatással legyünk. Te mindig nagyon alaposan felszoktál készülni a rendezéseidre. Ebben az esetben is tudtad már előre, hogy mi lesz a megoldás? Biztos voltam benne, hogy ezen csak a zene segíthet, úgyhogy megkértem Gőz László barátomat, a BMC, a Budapest Music Center létrehozóját és vezetőjét, találjuk ki együtt, hogy mi legyen. Sokkal többet kaptam tőle, mint reméltem. Rendelkezésemre bocsátott 3 kiváló zenészt, és hihetetlenül nagyszabású műveket talált nekünk. Többek közt Kurták, Kodály, Penderecki alkotásai egészítik ki a szöveget, Forgács András kiváló újrafordítását, mert az hihetetlenül fontos, milyen a szöveg. Tehát nagyon pontosan tudtad már a próbák kezdetén, hogy mit akarsz. Mégis a próbák során, mintha valami kis bizonytalanság lett volna benned. Jó a megfigyelésem? Talán igen. Talán igen. Kurtágék az úgynevezett magas kultúrát képviselik, de a közönség nagy többsége inkább a mulatós, lakodalmas számokhoz vonzódik, melyek egyébként tőlem sem idegenek. Gondoltam, szép gesztus lenne legalább egyet ezek közül betenni az előadásba. Számomra teljesen nyilvánvaló volt, hogy a legmegfelelőbb, a csodálatos a nézését meg a járását kezdetű dal lehet. Nem véletlen, hogy jó néhány vezető politikusunk is ezt szereti nagyon ez a nagyszerű dal szerzi a legnagyobb örömöt, ami érthető, mert a nézése meg a járása hajaz Kodály műveire. Mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem adnám, 100 aranyért sem adnám. Igen, én megmondom őszintén, hogy utána néztem, amikor te erről beszél. Ez valóban csak néhány akkord. Leírtam őket. H-moll, E-dur, E7, D-moll, G-dur és C. Hát igen, Robi, de én ezt nem vettem volna észre. Őszintén szólva, én ezt a nézése járását így nagyon sekélyes dalucskának tartottam, de most te meggyőztél. Hát ez milyen érdekes. Hát figyelj, erre én azt szoktam mondani, hogy egy rendező jó esetben észre kell, hogy vegye, hogy mi az érték, mi szolgálhatja jól az előadást. Mennyire magától értetődően foglalja össze ez a dal a mindenséget, mindössze néhány akkord. Ez a szöveg milyen tömör és kifejező. Nézés, járás, csípőringás, nem is kell több. Amikor a darabot felújítjuk, nem törődök az ellenvéleményekkel, ezt teszem második Edward és Galveston találkozása alá. Szegény vagyok, szegény vagyok, szegénynek születtem. Az én babám, a legszebbik kincsem. Mert a nézését meg a járását, csípőjének a ringását, 100 aranyért nem ad.